mi a fő célunk? A harmónia, a természet harmóniának megtalálása. Az Esztergomtól mintegy 20 kilométerre található Piszkei biopékségben kizárólag bioalapanyagokat használnak. A gabonát 30 hektáros szántóföldön termesztik és saját malmukban őrlik. A töltelékeket pedig a pékséghez tartozó biogyümölcsös kertészetükben termelik. Bio még a medvehagyma, a lekvár, a különböző fűszerek, amit egy biotermelő állít nekünk. Egyedül talán a víz nem bio, de az is egy tisztított víz. Tehát egy bioüzem arról jellemző, hogy minden biominősítéssel készül, és innentől, aki elfogyaszt, azt tudja, hogy az egészségét szolgálja. Sőt, még a napraforgó olajat is maguk állítják elő. Különlegességei először is az, hogy semmi vegyi hatást nem éri, bio napraforgóból készül, abból préseljük, nagyon sötét lé jön ki belőle, a termék az a végtermék itt a mag, a héja, és akkor utána ülepítjük ezt az olajat pár napon keresztül, nagyon szépen alulra lemegy az iszap, utána szűrő berendezéseken átengedjük, és kristálytiszta napraforgóolaj lesz belőle, aranysárga. A biopékség több mint 30 féle biokenyerét állományjavító adalékok nélkül készíti, amit tengeri sóval ízesítenek, és biolán, szezám vagy éppen napraforgó maggal dúsítanak. A fő cél az volt, hogy ha pék vagyok, olyan terméket állítsak elő, ami jó az embereknek. Na most, ha csak fehér lisztet fogyasztunk, és csak fehér kenyeret, akkor a lisztnek, vagyis a gabonának csak egy részét, a közepét fogyasszuk. Az egy nagy adag fehérje, egy kis keményítő, vagy inkább fordítva mondanám, inkább egy nagy adag keményítő, és egy nagyon kicsi fehérje. Ez nem elég a mi táplálkozásunkra. Hiányoznak a rostok, hiányoznak a vitaminok, ami ott van a gabonában bent, de csak akkor, ha a gabona egész szemét esszük meg, és őröljük meg. Ollé Sándor biopékmester szerint a tökéletes kenyér alapja a vegyszer és műtrágyától mentes gabona. Arattást levegyünk, és hozunk egy mintát. Ezt a mintát elvisszük a laborba bevizsgáltatjuk. Tisztaság honnan kezdődik a földtől? Onnan, hogy megkap minden egészséges dolgot, vagyis megkapja az utánpótlást a tápanyagban, nem gyengítjük különböző vegyszerekkel, innentől kezdve tiszta marad a föld. És még egy dolog, ami a biónál nagyon fontos, az ugaroltatás, vagyis a pihentetés. Egy búzát 4 év múlva lehet ismét abba a földbe, hogy regenerálódjon. Tehát ezek nagyon-nagyon fontos kis lépések, amiből egy jó minőségű élő gabonát kapunk, és abból próbálunk úgy összeállítani, hogy a jó minőségű kenyér vagy sütemény legyen. És mivel a gabonát közvetlenül a sütés előtt saját malmukban dolgozzák fel, a teljes őrlésű kenyér maradéktalanul megőrzi a benne lévő vitaminokat, ásványi sókat és nyomelemeket. Ha egész szemet őröljük meg, amiben rajta van a korpa, benne van a lisztest, a fehérje és a csíra. A csírában tartalmazza a vitaminokat, ásványi anyagokat és olyan enzimeket, eszenciális aminosavakat, amiket a mi szervezetünk nem is tud előállítani, ha nem visszük ilyen külső úton benne. A tönkölybúzát és a rost ezekben a silókban tárolják, majd indulhat a tisztítási folyamat. Mivel nehezebb ezt hántolni, így csodálatosabb, mert védve van mindenféle légköri szennyezéstől az a gabona. Ezt egy verő módszerrel, inkább úgy mondanám, hogy pattantó módszerrel kiszedjük, és utána még egy komoly feladat, ezt elválasztani a pejvától, a buzát, ezt nem csak rostálni kell, szelelni, mozgatni, különböző úráltatáson mondhatom ezt a szót, tehát ilyen rázópadokon megy fajsó szerint, mire megkapjuk a tiszta gabonaszemet. Utána egy pihentetés után megy az őrlés, az, ami egy nagyon-nagyon csodálatos, nem egy kíméletes dolog, de ebből lesz a gabonaszemből liszt. És akkor itt van, hogy őrlöm. Ha teljesen őrlöm, tehát úgy, hogy megvan, akkor barna liszt lesz, ha leszedem a korpát, mert a malmi technikában szitább ki tudjuk szedni, akkor egy világos liszt, fehér liszt kell. A kenyerek az ősi kovászos technológiával készülnek, a kovász adja ugyanis az ízt a pékárunak. Elsőként a lisztet hozzáadjuk, víz, só, növényi erjesztősű kovásszal dolgozunk mi. Ennek az egyvelegéből, tészta dagasztásából lesz a kenyér.
a jó kenyérnek, tehát a kovász az alapja, a jó íz az alapja, és hagyjuk időt megkenni ezt a kenyeret. Nagyon fontos, nem lehet azt megzavarni, mert ha több élesztőt teszek, előbb meg kell, de nem lesz az. Akkor van az, hogy morzsalódik, szétesik a kenyér, kelesztés után a sütés. És a sütés is nagyon lényeges, hogy ott egy jó páradús kemencével, egy 200-280 fok kenyértől függően, mert ott még a maradék élet megindul a kenyérbe. És utána hát a sütésnél először a vászszerkezet, a híj alakul ki, aztán a közepe. A piszkei biopékség alapelve, hogy kizárólag tiszta alapanyagokkal dolgoznak. A vizet megtisztítják, fehér cukor helyett nágycukorral, biomézzel vagy gyümölcskivonatokkal édesítenek. Édesítőket is használunk, így például a biomézet, aztán különböző biosűrítményeket, itt az almasűrítmény vagy a csicsóka sűrítmény, mert mi fehér dolgokkal nem nagyon foglalkozunk. Bio még a zsíradék is, amit használunk, és a zsírnak tulajdonképpen zsíradékot mondok így, vagy hidegen sajtot, napraforgóolajat, vagy pálmavajat. A kézzel készült biosütemények kizárólag növényi eredetű alapanyagokat tartalmaznak, töltelékeny biomákot, diót, biozöldséget vagy biogyümölcsökből készült lekvárt használnak fel, ami hozzáadott cukor nélkül a pékség kemencéjében készül. Kézzel készítjük, a dagasztáson kívül azért majdnem minden terméket megfognak a dolgozók, úgy rakják össze, minden táplálkozás fajta megkapja a neki megfelelő tiszta alapanyagból készített terméket, és a kéznének az is előnye, hogy benne van az a szeretet energia, aki ezt készíti. Sőt, amellett, hogy a kenyereik és péksüteményeik a lehető legnagyobb odafigyeléssel készülnek, a környezetük védelmét is fontosnak tartják. Tönkölypejva az elég nagy mennyiségben megterem itt nálunk, vagyis amikor lehántoljuk, itt marad mennyiségben, ez egy hulladék nálunk, meg a malomban úgy is képződik. Erre most készítünk egy olyan kazánt, ahol ebbe elégetjük, ebből hőt nyerünk, és ebbe fogjuk a kenyereket, süteményeket sütni ezzel a hővel. A piszkei biopékség tehát szakít a hagyományokkal, és maximálisan arra törekszik, hogy minden alapanyagot az eredeti formájában használjon fel. És mivel a fő céluk, hogy a biotermesztést, valamint a feldolgozást a szántóföldtől az asztalig egy kézben, jól áttekintetően végezzék, a termékek hitelessége megkérdőjelezhetetlen.